szép jó estét kívánok, köszöntöm az Agrárinfó nézőit. Mai témánk a tej, vendégem pedig István Favi Miklós, a tejterméktanács elnöke. Tisztettel köszöntöm. Köszönöm a meghívást. Tej, életerő, egészség, ez már nem közhely, tudjuk régről. És nagyon-nagyon fontos, hogy mi történik a gazdáknál, mi történik a tejiparban a koronavírus járvány idején. Elég régen találkoztunk, én azt gondolom, hogy ez egy a rendkívüli időszak mindenki számára, tehát az egész agrárgazdaság számára, nem kivétel a tejtermelők sem. Egy kicsit térjünk vissza a múltba, hiszen egy esztendeje kezdődött el a koronavírus járvány, és ez bizonyos értelemben megviselte a tehenészeteket is. Mi újság önöknél? Hiszen azt nagyon is jól tudjuk, hogy hazai tejtermelés, még tavaly beszéltünk róla, hogy 10-15 éves távlatban egy növekedő pályán van, ami a felvásárlási árra is igaz volt, mert bár eurós uniós szinten ez alacsony volt, de ennek ellenére komoly stabilitást jelentett. Mi újság a felvásárlási árral, illetve a termeléssel ebben az időszakban? Hát ez a pandémiás időszak, mint ahogy mondta, ugye majdnem egy évvel ezelőtt kezdődött, március elején, közepén. Mi a terméktanácsban ennyiből szerencsénk volt a szerencsétlenségben, hogy pont abban az időszakban, amikor a bejelentés megtörtént ennek a rendkívüli állapotnak, akkor pont elnökségülést tartottunk előtte vele nap, és ott ugye a helyzetre volt tekintettel, sikerült létrehozni gyorsan egy bizottságot, amelyik az elkövetkező időszakban, ugye mivel nem lehetett személyesen találkozni, és ha emlékszünk rá, azért tavaly márciusban az indulásnál nagyon sok probléma volt. Arra törekedtünk, hogy egy akcióképes bizottságot tudjunk létrehozni, amelyik azzal foglalkozik, hogy a tejtermelőknek, tejfeldolgozóknak, kereskedőknek a piacon a beszerzésekkel kapcsolatosan és egyébként is milyen problémáik vannak, mit kell kezelni, a kormányzat fele együttműködést és állandó információt adtunk, és nagyon sok problémát sikerült megoldani. Amik a legfontosabbak, ugye indulásnál a teherfuvarozásnak a problémái, ha emlékszünk rá, akkor az nagyon nehézkes volt. A határok, akkor nem lehetett átmenni, csak bizonyos intézkedések mellett ezeknek a gyorsítását sikerült elérni. Az első időszakban ugye rendkívüli probléma volt, hogy megszűnt az iskolatej, ugye mivel az iskolákat bezárták, megszűnt a hoteleknek, az éttermeknek és a kávézóknak a nyitvatartása, és ezeket ugye rendkívül érzékenyen érintette a tejfeldolgozókat, és ennek következtében a tejtermelőket is. Tehát itt is azonnali intézkedéseket kellett tenni. A szerencse az, hogy sikerült ezeket a tejeket átirányítani, illetve a tejfeldolgozóknak is ezzel kapcsolatosan a termékeiket elhelyezni, ugyanis ebben az átmeneti állapotban, a rendkívüli helyzetben nagyon nagy szükség volt arra, hogy azonnali intézkedések történjenek. A piacon nagyjából sikerült kiegyensúlyozottan, tehát a piaci stabilitás sikerült megtalálni. A szereplők között egy vagy két olyan eset volt, amikor etikai eljárás kellett indítani, ugye, mert például, mondok egy példát, tehát volt egy éttermekbe, vagy szállodákba szállító cég, vagy feldolgozó, aki egyik pillanatra másikra fölmondta a szerződést, és vagy drasztikusan levitte az árat. Természetszerűleg sikerült egy olyan megoldást találni, ami ezt az egészet tompította. Ugyanakkor a külföldről bejövő csomagolóanyagok, jellemzően mondjuk Olaszországban elég sok csomagolóanyag jön be, és azoknak a behozatalával kapcsolatosan is intézkedni kellett. Tehát az első időszak ez így tulajdonképpen megtörtént. Az iskola teljes történetben ott elég nehéz volt elhelyezni azokat a termékeket, ugye, mert egész más célra gyártották. De egy átmeneti időszak után a kormányzat még, jól emlékszem, 2-3 hétig még finanszírozta ezt az iskolatej előállítókat, mert ugye egyik pillanatra a másikra ők is tudták a termékeiket elhelyezni. Ugye nem feledkezhetünk meg arról, hogy esztendőnként 2 milliárd liter kilogramm
tejet állít elő a gazdaság, és hát így ki vagyunk téve, hiszen nyers tejről van szó a nemzetközi mozgásoknak. Tehát ezért is volt indokolt, és régóta szorgalmazzák, hogy a feldolgozóipar induljon már be végre. Ennek vannak jelei természetesen, lásd alföldi tej debreceni gyára avatása, hogy túróban tejben vaj, tejföld, trapista önállátóak legyünk, és ne külföldről kelljen behozni. Ez hogy áll most? Az elmúlt időben sikerült javítani ezeken a pozíciókon. Az mellett, hogy a magyarországi tejtermelés 5-6%-kal nyers tejtermelés emelkedett a tavalyi évben, az mellett a késztermékek előállítása is növekedett. Itt az ön által említett konkrét sajtüzem belépése, túróüzem és jelentős magyar tejfeldolgozóknak a beruházásai folytán is a késztermék előállítás nőtt. Itt sikerült lejjebb vinni a tavalyi évben a nyersen kiszállított, a nyers tejformájába kiszállított tejmennyiségét, és sikerült azt a célt elérni, hogy minél inkább feldolgozott termékeket vigyünk ki. Az exportot mondjuk a jelentős forintromlás is ilyen idézőjelben segítette, ugyanis hát exportálni egy romló forint mellett könnyebb, ugyanakkor az importot pedig hát megnehezítette ez a, ha jól emlékszem, 9%-os pénzromlás. Ilyen értelemben a piaci pozíciókon valamit javított ez, az mellett, hogy ha az előző kérdésre visszatér, vagy mennyi volt a tejár, a tejár a forintba számolva 5%-kal emelkedett a tavalyi évben, de euróba számolva az pedig 4%-kal csökkent, ugyanis a 9%-os leértékelés az eurós árat így levitte, és ez azt is jelentette, hogy az Európai Unió 28 országa közül a hátul a negyedik helyen vagyunk árban. Tehát ez még mindig nem az a kívánt szint, amire vágynánk, de ezt a jelentős mértékű pénzromlásra nem számítottak az ágazat szereplői. Az viszont igaz, hogy továbbra is nagy mennyiségben szállítunk ki nyers tejet, tehát az egyértelmű, és 60-70% körül van a beérkező késztermék. Ez mikor változhat meg egyébként? Mert mi kéne ehhez? Hiszen azt nagyon is jól tudjuk, hogy most a kormány új intézkedései közé tartozik, tehát amelyet az elmúlt időszakban, januárban jelentett be Orbán Viktor, hogy az agrárgazdaság fejlesztése megtörténik 2023 és 2027 között jelentős mértékben. Ebből jut egyébként, tárgyaltak erről, jut ebből a tejtermelő gazdáknak is? Igen, a tejtermelőknek is, és a tejfeldolgozóknak is. És elsőrendű szempont most a élelmiszer feldolgozásnak az erősítése, az ottani beruházások ösztönzése, tehát az elkövetkezendő 5 éves programban ez egy jelentős tétel lesz. Azt kell mondanom, hogy az a export-import arány, ami korábban fent állt, ez nem romlott, tehát az egyenlegünk az nem romlott, és így a forint leértékelése következtében pedig inkább az exportunk javult az elmúlt időszakban. A késztermékek vonatkozásában is azt tudjuk elmondani, hogy mivel a forint árfolyam változása miatt a Magyarországra importált tejtermékek megdrágultak. És mivel ezek megdrágultak, ezért a magyar termékek piaci pozíciója valamivel jobb volt. Ilyen értelemben azt lehet mondani, hogy az utolsó évben egy 2%-os javulás volt ezen a fronton. A tejtermék tanács megfogalmazott egy etikai ajánlást. Erről már egy röviden itt említette, hogy néhányan kitértek előle, de ezt az összes kiskereskedelmi cég elfogadta és megszavazta. Ez működik ma is? Igen, ezt még annak idején, tehát a március-április időszakban egy évvel ezelőtt fogadtuk el, ugyanis ugye rendkívüli fontos volt, hogy ne tekintsük általános viszmajor helyzetnek azt a helyzetet, ami előállt. Az világos, hogy nehéz helyzet, de nem akartuk hogy okot adni mindenféle szerződés bontásra, mert hogyha ezt valaki így próbálta volna értelmezni, hogy ez viszmajor helyzet, akkor ugye összedőlhetett volna az egész piac. Nekünk sikerült azt elérni, hogy az elnökségben résztvevő tejtermelők, tejfeldolgozók és kereskedők,
egyöntetően megszavazzák azt, hogy ez a helyzet általában nem Wismajor helyzet, de viszont egyes esetekben, amit kezelni kell, azt kezelni is szükséges, és arra rendkívül erőfeszítéseket tettünk annak idején. Ez az etikai ajánlás azóta is áll, és szerencsére egy évben egy vagy két ilyen etikai problémá merül fel, amit a Nemzeti Agrárkamara etikai bizottságával együtt szoktunk rendezni általában. Igen, Györfi Balázs, a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara elnöke, illetve Nagy István agrárminiszter is úgy fogalmazott, hogy az a felesleg, amit szeretnének eladni a külföldről beérkezve, az az intézkedés, amit majd most meghoznak, mindenképpen megakadályozza, hiszen ők azt fogalmazták meg, hogy igenis Magyarország legyen önellátó. Nyilván ez még most ebben a pillanatban csak álom, de azért történtek lépések ez ügyben is, a tejpiacon feltétlenül. Igen, hát most ha úgy nézzük, közel állunk az önellátáshoz, de azt tudni kell, hogy Magyarországról is rendszeresen exportálunk tejtermékeket az arab országok felé, jelentős mennyiséget Romániába, a Balkánra, de ez mellett, mint ahogy az előbb is említésre került, tehát a sajtban, joghurtokban ott nem vagyunk önellátóak, és itt kell tovább lépnünk, tehát a félkemény sajtok és a fermentált készítmények vonatkozásában. Amikor arról beszélt az imént, hogy az iskolatej, illetve a közétkeztetés leállása és a szállodák éttermék leállása sújtotta a gazdákat, ez természetes. Viszont mennyi a visszatérésnél, mennyivel kell az árat csökkenteni? Vagy visszáll a régi rend? Tehát, mert a leállás az sok kis és közepes céget érint, óvatottanul is. Ezek a problémák, amik nagyjából egy évvel ezelőtt voltak, 8 hónap, 9 hónap ezelőtt, ezeket akkor sikerült megoldani. Azóta pedig, hát azt a természetszerűleg a cégeknek kell alkalmazkodni a meglévő helyzethez, de hát azt folyamatosan látjuk azóta, hogy a szállodák ugye kinyitottak a nyárra, de ugyanakkor meg nem tudom, már ősz közepén meg már bezártak. Tehát ilyen értelemben azért ezek a piacok nem látszik, hogy ezek nem tekinthetők megbízhatónak. Ezért ezek a cégek, ezek igyekeztek olyan termékeket előállítani és úgy átstruktúrálni a dolgaikat, és a tejtermelők is igyekeztek olyan helyre szállítani a tejet, ahol látják annak a tejfeldolgozónak a piacát is. Tehát megrázta a helyzete ezt az ágazatot, de azt nyugodtan mondhatom, hogy 90-95%-ban ezeket a problémákat sikerült kezelni. Ez miatt különösebb csődhelyzetekről az elmúlt időszakban sem lehetett olvasni. Pontosan azért, mert a minisztériummal, a hatósággal összefogva azért ezeket a termékeket a nagyon nagy problémás időszakban sikerült elhelyezni. Nos, kell, hogy szó essék a tejvitáról, az uniós tejvitáról. Ugye az unió attól tartott, hogy elfajult a verseny a növényi alapú tejitalok és a valódi tej között. És született egy döntés, egyébként jelenleg is van egy tejipart védő jogszabály, hogy ami még szigorúbbá válhat, a csomagoláson ugyanis fel kell tüntetni, illetve nem szabad feltüntetni, hogy ez tej, hanem oda kell írni, hogy akármilyen ital. Önök milyen álláspontot képviselnek ebben az ügyben? Hát természetszerűleg mindenki a saját termékét igyekszik védeni, de mi azt gondoljuk, hogy mi a szabad versenynek a hívei vagyunk ebben az értelemben, de az, hogy a fogyasztókat félrevezetve jussanak bizonyos piaci szereplők jobb helyzetbe, az ellen mindenképpen fellépünk. Ha ugye manapság ugye az internet korában és a napi újabb és újabb információk alapján rengeteg információ éri az embereket, és ezek közül szelektálni az elég nehéz olyannak, akinek nincs meg hozzá mondjuk az alapvető ismerete. Tehát ugye itt miről van szó alapesetben? Ugye igyekeznek a tejet és a tejterméket úgy beállítani, mintha ez olyan termék lenne, amelyik káros az egészségre. Ugye van egy ilyen nézet is, erre rengeteg publikáció van. Természetesen vannak olyan szakértők, akik
ezt állítják, vagy ennek fölhozzák a problematikáját, ugyanakkor pedig ugye van ezzel szemben az az állítás, amelyik arról szól, hogy és ezt semmiféle hatóság de nem írta fölül, hogy napi minimum fél liter tejfogyasztását, vagy ennek megfelelő tejtermék fogyasztását ajánlják. Ha ez igaz, Magyarországon ebben a pillanatban, hogy a 165 kiló körül van az egyfőre jutó tejegyen értéken a fogyasztás, hogyha azt én megnézem, akkor az kevesebb, mint a fél liter, ugye, mert az durván 180-182 kiló lenne. Tehát mi egyrészt azt mondjuk, hogy a magyarországi tej és tejtermékfogyasztás még nem ért el azt a szintet, ami minimálisan ajánlott. Ugyanakkor meg azt is mondjuk, hogy mindent nevezzünk úgy, ami. Tehát, hogyha mi azt mondjuk, hogy tej nem jó dolog, akkor miért próbáljuk a mandula italt úgy hívni, hogy mandula tej? Ha azt mondjuk, hogy például, hogyha fordítva mondom, például, hogyha mondjuk egy szója, egy fermentált szóját, mondjuk a tofut, hogyha tegyük fel, hogy ez egy jó termék, ha egy tej termék előállítan azt mondaná, hogy ő túró tofut gyárt, akkor ez jogosan lehetne azt mondani, hogy ezt nem lehet mondani, mert a tofu a szójából készült, a túró meg a túrónak mi köze hozzá. Tehát mi azt látjuk, hogy a tejhez és tejtermékhez kapcsolódó jó érzések, pozitív beállítódást, azt el szeretnék venni, vagy vinni, például ezek a növényi, tisztán növényi alapanyagot felhasználó cégek, és úgy próbálják ezt eladni, hogy ugye úgy állítják be, hogy könnyebben jussanak piachoz, hogy ezt a tej helyett adják. Ugyanakkor meg ugye a tejterméket próbálják degradálni. Ha valaki megnézi azt, hogy miről szól ez a dolog, az egyértelműen piacról szól. Mert az, hogy én otthon csinálok egy terméket, nem tudom, beáztatom a mandulát, és leturmixolom másnap, és vizet hozzáadva megiszom, hát ezzel nem látok semmiféle problémát. De a probléma azzal van, hogyha ugyanabban a hasonló csomagolásban, mint ami ennek a tejek, és olyan felirattal, hogy mondjuk mandulatáj, amit egyébként már ezelőtt 5 évvel se lehetett ráírni, mi folyamatosan ezeket jelentjük, vagy jelentgetjük a hatóságnak, és most már azért egyre ritkábban van, aki ezt úgy hívja, hanem ráírják, hogy mandula ital, meg nem tudom, miket írnak rá. De a lényeg, hogyha valaki meg veszi a fáradtságot és megnézze az dobozó, hogy mi van odaírva, akkor nagyon érdekes dolgokat lát. Mert ahhoz, hogy elérjenek egy tejhez hasonló állapotot, ahhoz ugye rengeteg adalékanyagot kell beletenni. Na most, ha ezeket az adalékanyagokat megnézzük, és egyébként meg vitaminokat is kell beletenni, meg nyomelemeket, meg elemeket is, hogy hasonló terméket tudjon létrehozni, akkor csak azt lehet mondani, hogy ugye, hogy ez, és az árát is megnézzük, minimum háromszoros ára van ezeknek a termékeknek, mind a tejnek, de ugye az ezzel kapcsolatos reklámok, hogy ez milyen, mennyivel egészségesebbek, van egy bizonyos vásárlói kör, aki azért erre vevő, azt lássuk be. Tehát mi nem vagyunk az ellen, hogy ne legyen verseny, de nevezzük, mint egy klasszikus mondta, hogy a krumplistészta legyen krumplistészta. Tehát, hogyha valami egy növényi ital, akkor annak az legyen a neve. Ugyanakkor a jelenlegi Európai Uniós parlamenti vita, amelyik ugye arról szól, amit az előbb említett, ott például olyan is tiltva lenne, hogy például van egy termék, egy tisztán növényi termék, és akkor azt írják rá, hogy tej nincs benne. Na most, de miért lenne benne tej? Tehát ami nem arra vonatkozik, hogy abban a termékben mi van, hanem arra vonatkozik, hogy mi nincs benne. Tehát ez fordítva is igaz, mert például egy tejre se írjuk rá, hogy gluténmentes tej, mert egyébként, mert miért lenne a tejben glutén? Tehát ilyen értelemben ez nem csak a teljes és tejtermelő, illetve tejfeldolgozókat érinti, hanem ez az élelmiszeriparnak a szélesebb skáláját érinti, amelyik arról szól, hogy ne próbáljuk különböző jelzőkkel, meg valamik hozzáadásával vagy elvételével félrevezetni a vásárlót. Igen, egyetértek önnel annál is inkább, hiszen azért látjuk, hogy továbbra is próbálkoznak, illetve mindenki próbálkozik, hiszen a piac már csak ilyen, és azért kell ez a szigorú szabályozás, és nem csak nálunk, hanem az Unióban, és hát bizakodhatunk abban, hogy a vásárlók is megértik, hogy ez nem valami ellen van,
abban az értelemben, hogy nem lehet tej, mert hogy az nem az. Ennél egyszerűbb nincsen. Nos, hát én köszönöm szépen, hogy megtisztelt, mert hogy én úgy gondolom, hogy nagyon-nagyon fontos a tej, nem csak itt Magyarországon, hanem mindenütt, egész Európában és a világon. Köszönöm, hogy megtisztelt. Én köszönöm. Kedves nézőink, mi pedig folytatjuk a műsort. Aranypont ZRT Lévai Ferenc, a Hallország fejedelménél jártunk, és egy rövid bejátszás következik arról, hogy ebben az időszakban miként élnek Réti Majorban. Tisztelettel köszöntöm Lévai Ferencet, az Aranypont ZRT-nek vezérigazgatóját. Nagyon-nagyon fontos időszak ez, hiszen jön a tavasz, vagy ahogy már ön fogalmazott, már meg is érkezett a tavasz hozzánk. Mielőtt azonban erről beszélgetnénk, a tavaszváró munkákról, essék szó arról is, hogy miként vészelték át a telet. Hát egyrészt könnyen, másrészt nem. A könnyen azért vészeltük át, mert nem voltak nagy jegek, óriási havak. Ezek viszont akadályt is jelentettek, a kormorának elképesztő pusztítást végeztek, illetve rengeteg energiánkba került az, hogy a 3-500 fős éhes csapatokat kiverjük a területről, és ne tegyék tönkre a következő évi egy is két nyavas állományunkat, a vetőmagot. Én országosan is félek attól, hogyha nekünk itt ilyen koncentrált védekezés mellett káraink származtak, mi van azokkal a kistermelőkkel, oda nem figyelőkkel, akiknek a tavalyival szintén egy ilyen fekete sereg óriási pusztítást végez. Nem jó, tehát ez egy kifejezetten negatív időszak. Ekkora kormorán tömeg Magyarországon soha nem volt, nyugodt szívvel mondom, 20 éve szenvedője, meg figyelője vagyok az eseményeknek, kormoránt illetően is. Ilyen elmégen találkoztam. Nagyon-nagyon zord időjárás lehet az északi tengereken, ahol a kormorán alapvetően él, és valószínű betolta a Mediterrániumba ezeket a jószágokat. Itt meg nagyon jó az idő, és nem mennek tovább. Ha lenne egy 2-3 hét lefagyott vízterületünk, ha lenne egy jégpáncél, könnyen lennénk, hiszen nem tudnak hozzáférni a halainkhoz. Ez most baj, a Balatonnak épp úgy, mint a Velencei tónak, a Horgászatnak épp úgy, mint nekünk. Rengetegbe kerül. És nagyon kis hatékonysággal tudjuk csak zavargatni őket oda-vissza. De ne panaszkodjunk, nézzük azt, hogy mi volt jó ebbe. Nagyon körül kell néznünk, ha jót akarunk találni január-februárban, évkezdetben, kevés van. Ugye nyilván a halászcsárdánk lezárt sajnos, minden olyan tevékenységünk, amiből pénzünk lett volna, az megállt. Jó, nem kell panaszkodnunk, mert a karácsony jól sikerült kiszolgálni jól a vevőinket, igény szerint volt halunk szinte mindenből, tehát nincs okunk panaszra, kibírjuk ezt a másfél hónapot, de át kellett állnunk arra az módra, hogy bizony a vendéglátásban 8-10 emberünk itt van, a szakácsok, a pincérek, a takarítólányok, a mosogatós, a kenyérszállítós, mindenki, aki ebbe a közegbe benne van, és nekik bizony nem volt semmiük, hiszen az üzemi ebéden kívül az a néhány elviteles, az bizony semmit sem számított a forgalmunkon. Megtaláltuk a dolgukat, megtaláltuk a munkájukat, mindenki megkapja a fizetését, és akinek kevesebb óra sikeredett, az majd le fogja dolgozni a szezonban, ha már szerre remélem, hogy ki fogunk nyitni. Tehát az évkezdet nem volt húzott a jó, de volt már rosszabb is. El kell fogadnunk azt, hogy a mezőgazdaság és a mostani helyzet az olyan kreativitást igényel, aminek a legfontosabb célja az, hogy a legkevesebb kárral és a legkönnyebben megússzuk az egészet, és lehetőleg egy állomány nem sérülhet nálunk, ez szentírás, a dolgozók. Azoknak mindig meg kell kapni azt, amiből hónap a boltba megy, vagy amiből éppen fizeti a részleteit. Vissza is adják ezt nekünk törődésbe, odafigyelésbe, a céggel való azonosulásba. Azt hiszem, ez a szimbiózis, ez mind a kettőnknek, dolgozóknak is és munkaadó is jó, hogy mind a ketten egymásra vagyunk utalva. A MAHA szóvivőjeként, illetve gazdasági szakemberként is megfogalmazta már számtalanszor, hogy mi kell ahhoz, hogy túléljek a gazdaságok ezt az időszakot, mármint a koronavírus járvány időszakát. Ez tehát így most egy összefoglaló. Viszont mi kell ahhoz, hogy ismét helyreálljon a rend, hiszen előbb-utóbb véget ér a koronavírus járvány. Készülnek-e arra, hogy ezt rövidesen bekövetkezik? Igen, nagyon is készülünk rá. Ez az időszak jó volt arra, hogy minden hiányosságunkat ez az időszak arra is jó volt, hogy összekapjuk magunkat, a szállásainkat tökéletesítsük, átgondoljuk azt, hogy hogyan tudunk hatékonyabban dolgozni, nézzük át a konyhai gépeinket, szervírozzuk le őket, és készülünk arra, és megvannak a jelek, hogy a magyar lakosság, mint ahogy Európa, minden bezárt nemzete alig várja már, hogy ki tudjon törni és elmehessen. Én jó magam is szívesen elmennék vacsorázni, nem azért, mert nincs enni mit, hanem a hangulatát annak, hogy egy jó pesti étterembe, vagy bárhol az országba el tudunk menni ebédkor, ha éppen arra járunk. Hát ez nagyon
hiányzik már nekünk is, még úgy is, hogy hát nyilván nem az élelmiszerű vagy az étkezésről szól a történet, és készülünk arra, hogy csinosítunk mindent, teszünk rendbe a parkolót, már csiráztatjuk a következő évszaknak a virágmagvait, már elvetettük a büdöskéket, hogy majd időben ki tudjuk palántázni, hogy legalább két turnusban legyen kint virág, hogy egész nyáron itt beboruljon virágon minden, és szép legyen és attraktív. Egy ilyen felkészülés ez, majdnem azt mondom, olyan, mint amikor húsvétra készültünk, hogy na, gyerekkoromban is kimeszelte öreganyám a házfalakat, rendbe tett minden, kisfiam jön a húsvét, tisztának kell lennie mindennek és rendnek. Na, erre a rendre készülünk most. Én biztos vagyok abban, hogy könnyen a vendéglátás, a turizmus gyorsan és könnyen fog fölállni. Én nagyon hiszek abban, hogyha végigoltottuk tényleg a lakosság jó részét végigoltatta a kormány, akkor ebből egy gyors kilábalás lesz. Nekem meglepően fegyelmezettek egyébként az emberek, amit én tapasztaltam karácsonykor, a vásárlóink 95%-ban a halboltba is maszkba jött, a környékünkben is maszkkal közlekedtek. Tehát én azért azt látom, hogy itt a vidéki viszonylatban nincs nagy népsűrűség, ahol nincsenek hatalmas mozgások, itt azért a járvány lényegesen kevesebb áldozattal jár, mint mondjuk egy zsufoltabb városba, ahol a körülmények is hosszabbak, sűrűbben vannak az emberek, a levegő minősége is más. Mondhatnám azt, hogy a városlakó nem igazán falulakó, tehát mi azért egy kicsit könnyebben vészeltük, a mi kollégáink közül senki nem lett vírusos. De talán az is belejátszik, hogy egy nagyon jó barátomnak volt egy ötlete, ő csináltatott a saját, mintegy 200 fős munkás állományának egy olyan vitamin készítményt, amiben minden benne van, ami az egészséges embernek kell, mert azt mondta, figyelj, ha 10%-a kevesebb lesz a betegség miatt kiesett munkaerőm, akkor nekem ez már bőven megérte. Most egy pár százezer ráköltök arra, hogy az emberém egészségesek maradjanak. Ez is a járvány hatása, és meg kell nézni azt is, hogy mi az, ami pozitívum kijött ebből. Az egyik a fegyelem, a másik az emberek megértése az iránt, hogy amiről nem tehetsz, az ellen ne duzzog, hanem próbáld meg úgy túlélni, hogy kevesebb károd legyen, és a harmadik, hogy megtanultunk törődni egymással. Igen, minden nap ki van osztva az embereknek egy kis ampulla, most olyan van, amit már két naposra csináltattunk, dupla dózissal, hogy ne kelljen minden nap törődni és foglalkozni vele, és könnyebb legyen az életünk ezzel is, és megkapják azt a vitamin adagot, ami nekik nem kerül semmibe, a cég pedig kibírja, és nekem fontos, hogy minden emberem egészségesen kezdje majd a tavaszt, a halászatokat, a újabb kihelyezéseket, a válogatásokat, és induljon az a munka, amit a mi életünk lényege, jön a kishaltermés, ívjanak a csukák, megszületnek az első kishalcsák, és hát ugye megy az élet előre, ahogy szokott. Nem vagyok pessimista, én tudom, hogy hamar és gyorsan föl fog állni. Nem csak a mi cégünk, hanem ez a nemzet is abból, amit hát rám ért a sós Európa többi nemzetével együtt. Egy fontos kérdés végezetül. A kormány, illetve a szaktász, a gazdaságérintő intézkedései mennyiben vonatkoznak a halászati ágazatra? Itt a kamarához kellett elmennünk, mert a vidékből folyamatosan kimarad a halászat. Mintha mi legalábbis valami harmadik ország részben lennénk, vagy én nem is tudom. Ennek az az oka, hogy a közép-európai országok tenger nélküli országai az operatív programokat illetően benne vannak a tengeri országokkal együtt a halászati programba. Ez a halászati program pedig kizárja azt, hogy részt vegyünk a vidékfejlesztési programokba, ne legyen párhuzamosság, ez az átjárhatatlanság elve a programok között. Most pont ezért írtunk az Agrárkamara segítségével írtunk a miniszter úrnak, jó az első fórumra, hogy mi is vidékiek vagyunk, a halászat is a vidék, és ugyanazt a kedvezményt kapjuk meg, mint amit megkap bárki, akinek gyümölcsöse, szőlője, szántója, rétje vagy legelője van, vagy akár állata van. Tehát én bízom abban, hogy ezt pozitíve bírálják el. Az első reakció az volt, hogy ti kimaradtatok. Hát mondom úgy, hogy nézd meg a rendeletet, abban egyértelműen csak a mezőgazdaságnak az a része van, amelyik a vidékfejlesztési programunkhoz köthető. Mi pedig nem vagyunk köthetőek a vidékfejlesztési programhoz, mert mi külön programban vagyunk a halászatban. Én nagyon bízom abban, hogy ez úgy megy tovább, ez a kérelmünk, hogy nem lesz kérdéses, hogy mi is hozzájussunk a 17%-os támogatása helyett a közel 80%-os nemzeti támogatáshoz. Tehát továbbra is él a felhívás, hogy halra magyar? Halra magyar és halra bor. Hát azért ne felejtsük el, hogy a második fejtések ideje már most itt van, és hát aki még a rozéjával nem készült, arra nagy bajban van, mert abból már inni kellett volna, a jó vöröseket pedig most kell lefejteni másodszor. Mi még csak először fejtünk, mert mi bioborászattal foglalkozunk, és abban egy kicsit tovább kell hagyni a söprűn, érjen szépen, dolgozzon még a hordóba, és amikor a szőlő virágzáskor egy kicsit újjáéled megint a bor, és az a kis pezsgés megérezzük a nyelvünk hegyén, akkor tudjuk, hogy ebből kiváló bor lesz. Na, az idei évjárat ilyen, pontosabban a tavalyért mondta, az idén fogunk a hordóból kivenni.
Kedves nézőink, köszönöm megtisztelő figyelmüket, találkozunk a jövő héten ugyanebben az időpontban, ugyanitt, viszontlátásra!